próbálni, csak most megyünk tovább, jön Jenő és a tollaslabda. Hát meg Dózsa Tamás, a világranglista vezető, kommunikációs vezetője a Magyar Gyors Tollaslabda Szövetségnek. Jó reggelt kívánok! Mi az a gyors tollaslabda? A gyors tollaslabda tulajdonképpen 3 sportág keveréke, a tollaslabda, mert a labda egy kicsit hasonlít a tollaslabdára. De sokkal kisebb. Kisebb is, meg sokkal gyorsabb, mert nehezebb. Tehát ez konkrétan majdnem 10-szer olyan nehéz, mint egy sima tollaslabda. Tehát ez fájdalmas, ha eltalál. Azért nem, mert tulajdonképpen 13 méterre állunk egymástól, tehát mire odaér, azért annyira már nem fáj. De így van, tehát hogy sokkal gyorsabban repül a labda, és ezért hívják gyors tollaslabdának. De az ütőt nézem, akkor ez inkább a squash fejhez hasonlít, nem? Pontosan, tehát ez olyasmi, mint a squash, csak rövidebb a nyele, meg hát itt kicsit más a kialakítása az ütőnek. Ez egy elég könnyű ütő, ilyen 135 g körüli. Ezáltal ugye nagyon jól meg lehet ütni a labdát, és a labda tulajdonképpen annyiban megy másképp, mint a sima tollaslabdában, hogy sokkal tovább megtartja az ívét, mert ugye sokkal gyorsabban, majdnem 300-zal lehet megütni a labdát. Nem biztos, hogy jó, amit most fogok mondani, de én még nem hallottam annak előtte a gyors tollaslabdáról. Ez hány éve van, vagy hát mióta működik ez a világban? Hát ezt 10 éve találták föl, körülbelül most idén 10 éves. Itthon Magyarországon egy olyan 3-4 éve csináljuk. Most már nagyon sok versenyzőnk van, nagyon jók vagyunk a világban, tehát elég sok... Ez Tamás, ezt hogy találta? Én úgy találtam, hogy kimentem egy sportág választóra, régen tollasoztam, és megláttam ezt a sportágat, nagyon megtetszett, és hát elkezdtem játszani. Itt nincs háló. Nincs háló, valóban. A pálya az tulajdonképpen egy teniszpályának a hosszanti kettévágása, és mivel nincs háló, ezért nagyon izgalmas, ugye 3-féleképpen lehet ütni, lehet lent laposan, a föld fölött pár centivel, akár középen, ugye, mert nincs háló. Hogy lehet pontot csinálni? Úgy, hogy meg kell védenünk a saját területünket, és hogyha oda beesik, akkor pontja van az ellenfélnek, ha meg kiüti és nem tudja oda beütni, akkor meg nekünk van pont. De komolyan fütyül ez, tehát ilyen gyorsan, hány kilométer sebességgel megy a labda, vagy toll, vagy... Labda, igen, ez gyors tollaslabdának hívjuk. Gyakorlatilag majdnem 300-zal is meg lehet ütni ezt a labdát, majdnem 300-zal megy. Azért fütyül, mert van benne itt egy kis luk, tehát éjszaka is lehet játszani, mert van világító patron, amit bele lehet rakni, és olyankor befestjük magunkat, és az Black Mintonnak hívják, de az is nagyon izgalmas. És ez bárhol lehet játszani, tehát ez egy mobil, nem kell külön pályát építeni, csak szallagok. Így van egy szallag, azt lefektetjük, van verseny homokban, van füvön, bárhol, tehát ebbe pont az a jó, terembe is lehet játszani, és sokkal szélállóbb, mint a sima tollaslabda. De ahogy látom itt, vagy nézem, ez minden játszik, tehát a szervánál például, tehát nincs kialakított mozdulat, mint mondjuk a tenisznél. Kialakított mozdulat azért van, mert ugye fölülről nem tudjuk megütni, mert akkor a szoknyáját találnánk el a labdának, tehát alulról kell szerválni, és mondjuk így derék alatt. Tehát van egy ilyen szabály, de onnantól kezdve bárhogy lehet szerválni tulajdonképpen. És mondja Tamás, mi gyors tollaslabda nagy hatalom vagyunk? Én azt gondolom, hogy igen, tehát most éppen ebben az évben 66 éremmel mi vezetjük a világtáblázatot. Szinte minden versenyen van elsőnk, másodikunk, harmadikunk. Elhoztunk 4 aranyat, 5 ezüstöt és 7 bronzot az EB-ről. Hát azt gondolom, hogy igen. És hol lehet önöket megtalálni? Fölmegyek a netre, és aztán beütöm, hogy gyors tollaslabda, és aztán csak önöket dobja ki, vagy már különböző szakosztályok vannak? Vagy különböző egyesületek vannak? Van sok egyesület, a Facebookon is rajta vagyunk gyors tollaslabda néven, a speedbadminton.hu az az oldalunk, ott is meg lehet minket találni. Elég sok helyen ott vagyunk, nyáron kimegyünk a szabadba játszani, tehát aki keres, az megtalál minket. És nézzék azt a póló feliratot, hogyha Dózsa felirat van a háton, akkor gyors tollaslabda. Köszönöm szépen, és további sok sikert!